We're delighted to be here this afternoon, this evening. Nagyon lelkesít bennünket, hogy itt lehetünk újra veletek ma este. We're delighted to see you back, many of you. Nagyon örülünk, hogy viszont láthatunk benneteket, sokótokat. And some of you are here for the first time. És talán vannak olyanok, akik először vannak itt ma este. And we're thankful about that. És nagyon hálásak vagyunk értetek ma este. Thank you for being here. Köszönjük, hogy eljöttetek. Well, we're excited about teaching you a new habit tonight. Alig várjuk, hogy egy új szokást taníthassunk ma nektek. And we want to thank Zsuzsa for being here from the Franklin Covey organization here in Hungary, in Budapest. És nagyon köszönjük, hogy Zsuzsa megtisztelt minket, és szintén itt van. So this evening, we are going right into our presentation. Seek first to understand, then to be understood. Belevágunk egyenesen az előadásunkba. Először azt keressük, hogy megértsük a másikat, és utána próbáljuk meg magunkat megértetni a másikkal. So this is a part of the structure, the foundation that we are building. Az az alap, amit elkezdtünk most építeni, ez annak egy része. In order to have better relationships. Azért, hogy jobb kapcsolataink legyenek. And remember we said last night, biztosan emlékeztek arra, amikor tegnap azt mondtuk, that building a relationship is very similar to building a home. És azt mondtuk, hogy egy kapcsolatépítése borzasztóan hasonlít arra, mintha otthont építenénk. And so we want to first build a very stable foundation. És ugye az egyik fontos dolog, hogy egy nagyon biztos alapot építsünk. And so now you know that we are sharing with you sound principles. És most már biztosan tudjátok, hogy kőbevésett alapelveket adunk nektek. That are universal. Amit, ahogy Zsuzsa is említette, egyetemlegesek. And remember we said that last night when we pointed and we spoke about begin with the end in mind. És ahogy emlékeztek arra, hogy össze-vissza mutattunk tegnap, és azt mondtuk, hogy ez nem jó az összevisszaság, legyen a cél világosan az elmétekben. And remember we said that those first three habits have to do with building character. És ez a három dolog, ez azért fontos, hogy egy karaktert tudjunk építeni. Before we can effectively communicate with one another, mielőtt hatékonyan tudnánk egymással kommunikálni, we need to first examine ourselves. Először magunkat kell belülről megvizsgálni. We need to be introspective. Belülről kell megnézni, megismerni magunkat. And I'm happy to hear Gabor say that he worked on his personal mission statement. És nagyon örülök, hogy Gábor azt mondta, hogy ő már dolgozott a saját küldetéstudatán. Because a personal mission statement is also important. Mert a saját személyes küldetéstudat is borzasztóan fontos. Of course, we are specifically speaking about a family mission statement. Mi most ugye itt a családi küldetéstudatról beszélünk. And that one is a little harder. Ami egy kicsit nehezebb történet. Because then we have to go for a win-win. Mert ugye, ahogy tegnap tanultunk, a nyertes-nyertes, vagyis a win-win szituációra kell törekednünk. So tonight we're talking about habit number 5. Tehát akkor ma elérkeztünk az 5. szokáshoz. Tomorrow night we will cover habit number 6. Holnap a 6. szokásról fogunk beszélni. And that's all about synergizing your relationship. És ez a tonight or tomorrow? Tomorrow night. Holnap a kapcsolataink szinergizálásáról fogunk beszélni. So if you want to learn how 1 + 1 = 3, hogyha meg akarjátok tanulni, hogy 1 + 1 az hogy lehet 3, then you definitely want to come back tomorrow night. Akkor gyertek vissza holnap mindenképp. Because you're probably thinking our math is not so good. Mert valószínűleg azt gondoljátok, hogy itt a matematika valahogy nem erősségük. So you have to come back to figure out what it is. Úgyhogy vissza kell jönnötök holnap, hogy rájöjjetek, hogy ez mennyire valós. So we're going to now move into building an effective foundation, a foundation for effective communication. Tehát ma a hatékony kapcsolatok alapjairól fogunk beszélni. And to build a foundation of effective relationships, a hatékony kapcsolatok alapját képezi, we need to seek first to understand, hogy először arra törekedj, hogy értsd meg a másikat, then to be understood. Utána akard magad megértetni. It's very simple, isn't it? Borzasztó egyszerű, nem? But maybe not so simple. Vagy talán mégsem? As you know, we are combining not only these principles, ahogy tudjátok, mi szeretjük kombinálni ezeket az elveket,
But we're also making an emphasis on ancient wisdom, az ókori bölcsességgel, the biblical wisdom. a bibliai bölcsességgel. And when we look at this ancient wisdom about listening well, És amikor a meghallgatással kapcsolatosan keresünk ilyen ókori bölcsességeket, about seeking first to understand, then to be understood, arról, hogy hogyan törekedjünk először megérteni, és utána megértetni, you see in James 1:19 where it says, everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to be angry. akkor a Jakab leveléből kézenfekvő a mondat, amely szerint legyen minden ember gyors a hallásra, késedelmes a szólásra, és késedelmes a haragra. Invariably what happens in relationships Ez történik az emberi kapcsolatokban. is that we're always hoping that the other person is going to do the right thing. Mindig abban reménykedünk, hogy a másik a helyes dolgot fogja tenni. So marry the right woman so that you can have the right wife. Szóval a megfelelő nőt kell feleségül venni, ahhoz, hogy jó feleséged legyen. Or marry the right man so you can have the right husband. Vagy a megfelelő férfihez hozzámenni, ahhoz, hogy jó férjed legyen. Or parent the right children so you can have the great family. Vagy a megfelelő gyerekeket pottyantani a világba, ahhoz, hogy egy normális családod legyen. It's always easier to put the onus on someone else. Mindig könnyebb a felelősséget a másikra tolni. But this ancient wisdom says everyone should be quick to listen. De ez az ókori bölcsesség arra tanít bennünket, hogy mindenkinek That means we need to seek first to understand. gyorsnak kell lennie a hallásra, azaz mindannyiunknak arra kellene törekedni, hogy megértse a másikat, So number one, meghallgassa. quick to listen. Tehát először is gyorsan hallgassunk. Number two, slow to speak. Másodszor lassan beszéljünk. Number three, slow to be angry. Harmadszor pedig még lassabbak legyünk a haragra gerjedésben. Imagine if we would quit speaking now Képzeljétek csak el, ha most abba hagynánk a beszédet, and just went back to Washington, és D.C., visszamennénk Washington DC-be, you could do well with these three principles. akkor már ezzel a három elvvel jól kijönnétek. Seek first to understand, Először törekedjetek a megértésre, quick to listen. tehát gyorsak legyetek a So hallásra. if your spouse is speaking, Tehát amikor a házastársatok beszélni kezd, instead of also speaking yourself, ahelyett, hogy magatok is beszédbe lendülnétek, be quick to listen. legyetek gyorsak a hallásra. A famous American poet once said, Egy híres amerikai költő mondta egyszer, no one ever learned anything new while speaking. azt mondta, hogy soha senki nem tanult még meg valami újat, miközben beszélt. To learn something new, you have to listen. Tehát ahhoz, hogy valami újat megtanulj, ahhoz hallgatnod kell. If you're only listening to yourself, you're not learning anything new. Ha csak saját magadat hallgatod, akkor semmi újat nem fogsz tanulni. What you're going to say, you already know. Mert amit mondasz, azt már tudtad korábban is. So people of Budapest, Tehát Budapest népe, my dear friends, kedves barátaim, be quick to listen, legyetek gyorsak a hallásra, slow to speak, lassúak a beszédre, késedelmesek, and slow to be angry. és késedelmesek a If haragra. every family in Hungary Ha minden magyar család learned how to be quick to listen, megtanulna gyorsan hallgatni, slow to speak, lassan beszélni, and slow to be angry, és lassan dübegurulni, we would have a great city. akkor egy nagyszerű A városunk greater lenne. city. Még nagyszerű. It's already great. Hiszen már így is A nagyszerű. greater country. De egy még jobb országunk lenne. That would contribute to the greater good. Ez hozzájárulna a nagyobb jóhoz, A better Europe. egy jobb Európához, A better world. egy jobb világhoz. Just by being quick to listen, Csak ennyivel, hogy gyorsak leszünk a meghallgatásra, slow to speak, lassúak a beszédre, and slow to be angry. és késedelmesek a haragra. And remember, És emlékezzetek csak, we're talking here about spiritual values as well. itt lelki értékekről is beszélünk, Acknowledging the Creator, amiközben elismerjük a Teremtőt, the God of the universe who created us. a világegyetem Istenét, aki teremtett minket. With two ears Két füllel teremtett, and one mouth, és egy szájjal. so we can listen twice as much as we speak. Azért, hogy kétszer annyit hallgassunk, mint amennyit beszélünk. Invariably, we run into trouble in our relationships Mert hogyha nem így teszünk, akkor hamar bajba kerülünk az emberi kapcsolatainkban. because we tend to speak more than we listen. Azért, mert van egyfajta belső késztetésünk, hogy többet beszéljünk, mint amennyit hallgatunk. But you can fix that De ezt meg lehet javítani. by remembering this principle. Azzal, hogy erre az elvre visszaemlékeztek. Quick to listen, Gyorsak legyetek a hallásra, slow to speak, késedelmesek a szólásra, slow to be angry. és késedelmesek a haragra. So today, És ma I did a little shopping. vásároltam, Not too much shopping, nem sokat,
I went to look for some Hungarian porcelain. Magyar porcelánokat, kerámiát kerestem. Just around the corner from the hotel. Csak a sarkon a hoteltől nem messze. While the men were off seeing the museums. Miközben a férfiak múzeumokat látogattak. And I met a couple that was celebrating 40 years of marriage. És találkoztam egy házaspárral, akik a 40. házassági évfordulójukat ünnepelték. And we got to talking. És elkezdtünk beszélgetni. And I found out that this was their anniversary celebration. És elmondták nekem, hogy ma van az évfordulójuk. I can't think of a more romantic place to celebrate 40 years. Nem jut eszembe ennél romantikusabb hely, ahol a 40. házassági évfordulót ünnepelni lehetne. And so they asked me why I was here. És ők megkérdeztek engem, hogy én mit keresek itt. And I said that my husband and I were giving some seminars. És elmondtam, hogy a férjemmel együtt előadásokat tartunk. And they said, "Oh, do you think we need to go to seminars?" És erre megkérdezték, hogy azt gondoljátok, hogy nekünk is el kéne oda menni? And I said, "You could go to seminars." És azt válaszoltam, hogy elmehettek. Based on what I've heard from your interaction, I think you could teach seminars. De ahogy titeket hallgattalak, azt gondolom, hogy nektek kéne előadnotok. They were having a very interesting conversation of which piece of porcelain to purchase. Nagyon érdekes beszélgetést hallottam tőlük, hogy vajon melyik porcelánt vegyék meg. But they were going for a win-win. De zsigerből win-win szituációra törekedtek. Of course, I suggested that he should just buy both pieces for her. Természetesen azt mondtam az úrnak, hogy mindkettőt meg kéne vennie a felesége számára. But that was just my suggestion. De ez csak az én javaslatom volt. Now, what I said to them was that most couples who are in a good marriage, amit elmondtam nekik, hogy a legtöbb házaspár, akik valójában jó házasságban élnek, have many diverse ways in which they can have a good marriage. Nagyon sok különböző módon élnek jó házasságot. But couples who are in distress in marriage have very distinct patterns. Ugyanakkor azoknak a házasoknak, akik tulajdonképpen rossz házasságban élnek, nagyon pontosan megfigyelhető szokásaik vannak. That cause them to be in distress. Amitől nem jó az a házasság, boldogtalan. And listening or not listening is one of those patterns. És az egyik ilyen szokása meghallgatás, vagy a meg nem hallgatás szokása. And it's a negative pattern. És ez sajnos egy negatív szokás, And egy rossz what szokás. happens is that we are looking at things from our own limited view. Mert ilyenkor az történik, hogy a mi nagyon korlátozott látószögünkből nézzük a dolgokat, az eseményeket. And there's this quote from John Gardner. John Gardner mondta egyszer, And he says most relationships are suffering because people cannot resolve their problems. ő azt mondta, hogy a legtöbb kapcsolat azért szenved, mert az emberek nem tudják megoldani a problémáikat. Because they cannot see their problems. Mivel nem is látják a problémáikat. Their view is very limited. A látásuk borzasztóan korlátolt. See, my lenses, my glasses, Az én szemüvegem they work for me. nekem nagyon jó And célt Willie's szolgál. glasses És Willie szemüvege work for him. neki tesz jó szolgálatot. But I wonder what would happen De vajon mi történne, if we traded? hogyha egész egyszerűen megcserélnénk? Hey, maybe now I can see through his lenses. Most az ő szemein keresztül látok, So when we seek first to understand, tehát hogyha először arra törekszünk, hogy megértsünk, what we're doing is we're trying to see things through the lens of the other person. akkor gyakorlatilag nem csinálunk mást, mint megpróbáljuk az ő szemén keresztül nézni a világot. And we want to see their view as well as our own. És ugyanolyan mélységben szeretnénk az ő látásmódját látni, mint a sajátunkat. Now remember we said last night that a win-win doesn't mean that someone ends up losing. És ahogy tegnap is hangsúlyoztuk, hogy a win-win szituáció nem azt jelenti, hogy végül valaki vesztes lesz, It means that both points of views are considered.
hanem azt jelenti, hogy mind a kettőtök nézőpontját figyelembe veszitek. And there has to be a little accommodation in the relationship. És kell, hogy legyen valami közösségi élmény a kapcsolatban. And really what we're speaking about is respect. És amiről valójában beszélünk, az a tisztelet. Respect for the view of the other person. Tiszteletben tartom a másiknak a nézőpontját. If we are going to have effective communication, ha arra törekszünk, hogy hatékony kommunikációnk legyen, and build a stable relationship, és egy biztos alapokon álló alapot építsünk, based on those universal principles, azokon az egyetemes elveken nyugodva, not all the prevailing principles that are floating around in society, nem azokra a furcsa alapelvekre, ami mostanában a társadalomban össze-vissza kavarog. We have to seek first to understand, then to be understood. Először azt kell tudnunk, hogy megértsük, aztán megértessük magunkat. In addition to the ancient wisdom I've already shared with you, Még hogy egy kicsit tovább lépjünk az ókori bölcsességben, ahhoz képest, amit már megosztottunk, I have some more on this matter of understanding. van még néhány a megértéssel kapcsolatosan. Here's what we have in the book of Proverbs 18:2. Példabeszédek könyvében ezt olvasom. A fool finds no pleasure in understanding, Az ostoba nem leli kedvét a megértésben, but delights in sharing his own opinions. csak saját eszének fitoktatásában. Basically what it's saying, Tehát amiről ez igazából beszél, nem más, if you don't want to understand somebody else, mint hogy ha nem akarod megérteni a másik embert, you must be a fool. akkor ostoba vagy. It's not very wise. Nem túl bölcs dolog. So if you're going to be in a relationship Tehát ha benne akarsz lenni egy kapcsolatban, that makes sense, amelynek értelme van, that's going places, amely a helyén van, that's healthy, amely egészséges, that's happy, amely boldog, that has a high level of satisfaction, amelynek magas szintű elégedettségérzete van, we're going to have to learn how to understand the other akkor person. meg kell tanulnod megérteni a másik személyt. What I find interesting Amit érdekesnek találtam, in our years of working with couples around the world miközben éveken át dolgoztunk párokkal szerte a világon, is that people seem to understand just fine before they get married. az, hogy az emberek úgy tűnik nagyon jól megértik a másikat az esküvő előtt, When they're dating, amikor még randiznak. they can't get enough of each other. Nem tudnak betelni a They másikkal. want to be together, Együtt akarnak lenni and they folyamatosan. are always understanding. És mindig olyan megértőek egymás iránt. Even if you're late, Even if? you're late, Aha, még késői korban is. when he picks you up for the date, Aha, tehát amikor elkésik valaki a randiról, akkor is megértőek. he says, "It's okay, sweetheart. Semmi baj, drágám. I'm here for you. Itt vagyok számodra. I have all of my life to wait on you." Az egész életemet várakozással tölteném azért, hogy te megérkezz. Then they get married, Aztán összeházasodnak. and all of a sudden he has no time. És egyszeriben elfogy az ideje. We gotta go. Mennünk kell már. Late again? Már megint késünk. Come on. Na gyerünk már. People are waiting. Na, már elegem van a várakozásból. The sweet voice is gone. Eltűnik az édes íz a hangból. And so does the great relationship. És hát oda ez a nagyszerű kapcsolat. If you're going to stay in a healthy and strong and satisfying marriage, Ha erős, kielégítő, boldog házasságban akarunk maradni, you're going to have to seek first to understand, then to be understood. akkor először arra kell törekednünk, hogy megértsük a másikat, és csak utána arra, hogy megértessük saját You need to magunkat. be understanding. Megértőnek kell. And part of being understanding is being patient. És a megértésnek részét képezi bizony a türelem. And part of being understanding is being kind. És részét képezi a kedvesség. Kindness and patience doesn't come natural. A kedvesség és a türelem az nem magától jön. It's something that we have to be intentional about doing every day. Ez valami olyan, amit tudatosan kell gyakorolnunk minden egyes napon. So if you want to understand, Tehát ha szeretnétek megértőek lenni, learn to be patient. akkor tanuljatok meg türelmesnek Learn to be lenni. kind. Legyetek kedvesek. My brother, Az én testvérem, I have an older brother. van egy idősebb bátyám, He used to be quite a comic when he was young in high school. ő nagyon komikus volt a középiskolás éveiben, And he got even better when he went to university. és még jobb lett ebben, amikor egyetemista lett, And sometimes he was a charlatan, you know. és néha egészen sarlatán módon viselkedett. I remember him making statements like this. Emlékszem ilyen kijelentésére például, mint a következő. He would get into this persona.
felvett egy ilyen persona magatartást, egy ilyen karaktert, And he would say, és azt mondta, patience is a virtue. a türelem egy erény. Seldom found in men, never in women. Egy olyan erény, amely ritkán található meg férfiakban, soha nőkben. Of course, this was a way to break up with his girlfriend. Természetesen ez egy jó módja annak, hogyha szakítani akarsz a barátnőddel. Or to have all the girls hate him. Vagy ha azt akarod, hogy minden nő megutáljon. And of course, I don't subscribe to that philosophy. Én nem sorakozok fel ez a filozófia mögé. I do believe that patience is a virtue. Én hiszek abban, hogy a türelem egy erény. And it's found very seldom in everyone. És ritkán lelhető fel bárkiben is. Men and women. Férfiakban, nőkben egyaránt. Europeans and Americans. Európaiakban, amerikaiakban egyaránt. Africans and Asians. Afrikaiakban és ázsiaiakban egyaránt. Latin Americans and other folk. Latin-amerikaiakban és ausztrálokban. We're all impatient. Mindannyian türelmetlenek. And life today makes us even more impatient. És a mai élettempó az még inkább arra sarkal bennünket, hogy türelmetlenekké váljunk. Once we invented the microwave, amikor bevezettük a mikrohullámú sütőt, and you can have hot food instantly, és pillanatok alatt forró kajánk lehet, we expect that everyone would be in a hurry. Azt várjuk el, hogy mindenki így pattogjon körülöttünk. There's no time to understand. Nincs idő a megértésre. So remember, Szóval emlékezzetek vissza. if you're married, remember before you got married, Ha házasok vagytok, vagy ha még előtte álltok, how kind you were, emlékezzetek vissza, hogy korábban milyen kedvesek voltatok patient. egymással. Milyen türelmesek voltatok how egymással. understanding, Milyen megértőek voltatok egymással. and bring back that persona, that character És into your ezt life. a karaktert, ezt a personátokat hozzátok vissza a jelenbe. And I'm talking to both men and women, És férfiakhoz, nőkhöz egyaránt szólok. because men are not the only ones that lack patience. Mert nem csak a férfiakból hiányzik a Women türelem. do not stay behind. És a hölgyek sem maradnak le ebben. Impatience is an equal opportunity notion. A türelmetlenségben egyenlőek vagyunk. And there are impatient women and impatient men. Vannak türelmetlen nők, türelmetlen férfiak. But today, De ma we're calling you to patience. arra hívunk fel benneteket, hogy legyetek We're türelmesek. calling you to kindness. Kedvességre hívunk fel We're benneteket. calling you to seek first to understand, then to be understood. Arra szólítunk fel benneteket, hogy először a megértést keressétek, és csak utána a megértetést. It is a kind of notion that will give your relationship a solid foundation. Ez egy olyan hangsúly, amelyet ha behoztok a kapcsolatotokba, szilárd alapokat fektettek le vele. You want a happy marriage? Boldog házasságot akartok? You want a happy relationship? Boldog kapcsolatokat akartok? It's easy to say yes, Könnyű azt mondani, hogy igen, but persze. saying yes is a good place to begin. De azzal, hogy igen mondtok, azzal már az első lépést megtettétek. So say yes. Tehát mondjátok, hogy I want a igen, great relationship. jó kapcsolatokat I akarok, want a happy relationship. boldog házasságot akarok, And I'm willing to work for it. és kész vagyok arra, hogy dolgozzak érte. Who's willing to work for it? Ki az, aki kész dolgozni érte? Good for you. Nagyon jó! Ez Now az! we're talking. Na, akkor erről beszélünk. And that's how we seek first to understand. Ez az, amikor először a megértést By keresünk. being intentional about being nice, Hogy tudatosan törekszünk a kedvességre, about being patient, a türelemre. about remembering how it was before you got married. Arra, hogy visszaemlékezünk arra, hogy milyenek voltunk a házasságkötésünk előtt. That's why you got married. Hiszen ezért ment hozzátok a másik. You were so happy. Mert annyira boldog volt You veletek. wanted more happy. Még többet akartatok ebből a So boldogságból. now that you're married, Tehát most már, hogy összeházasodtatok, embrace happy. akkor ezt a szokást tegyétek a magatokévá, öleljétek magatokhoz. And go back to being patient and kind. És menjetek vissza a kedvességhez és a türelemhez. Of course, these principles are not just for those who are married. Természetesen ezek az alapelvek nem csak azokra vonatkoznak, akik házasságban élnek, They work in all of our relationships. minden kapcsolatunkban hasznos. With our husband or wife, A férjeinkkel, with a feleségeinkkel, boyfriend or girlfriend, fiú, illetve lánybarátokkal, with your mother, édesanyátokkal, with your father, édesapátokkal, with your small child, kisgyermekekkel, and even with your teenagers. még a kamaszkorú But gyermekekkel what is. we're talking about requires us to understand our view. Borzasztó fontos, hogy megértsük a nézőpontunkat. And so what is this view that we keep talking about? Mi a bánat ez a nézőpont, amiről most már beszélünk itt egy pár percet? A view is how you see yourself
A nézőpont az tulajdonképpen az, hogy hogyan látjátok saját magatokat. how you see your spouse, Hogyan látjátok a párotokat, how you see your family, a családotokat, how you see your marriage, a házasságotokat, and how you see others. és hogyan láttok másokat. And again, we said that we all see that view through our own lenses. És ahogy már említettük, a saját szemüvegünkön keresztül látjuk And ezeket, in order for us to understand first, és ahhoz, hogy először megérthessünk, we need to see the other person's view. meg kell, hogy lássuk, észrevegyük a másik ember nézőpontját. So we were on our way to give a seminar. Amikor errefelé tartottunk, And remember, I said that we actually use these principles that we teach és ahogy már említettük, mi valójában alkalmazzuk ezeket az alapelveket, amikről itt nektek beszélünk, every day. minden áldott nap. Every day. Hangsúlyozom, minden áldott nap. Did I emphasize every day? Eléggé kihangsúlyoztam, hogy minden áldott nap? Because we never stop using the principles. Mert soha nem hagyjuk abba, hogy használjuk ezeket. It would be like saying, you know what, I ate breakfast last week, so I don't need to eat it anymore. Ez olyan lenne, mint hogyha múlt héten már reggeliztem párszor, akkor többet nem kell lennem. It's the same thing with these principles. Ugyanez a dolog működik ezekre az alapelvekre. We're developing new pathways, Újabb és újabb ösvényeket alkotunk new ezáltal. ways of communicating, Újabb és újabb lehetőségeket a jó because we kommunikációra. want to have effective communication. Mert mit szeretnénk? Hatékony And we kommunikációt want to have effective relationships. és hatékony kapcsolatokat. So we were on our way actually we were on our way back from a seminar, Tehát egy előadásunkról hazafelé and it tartottunk, was a long drive és sokat kellett utazni, vezetni. from a small town to a major city. Egy kisvárosból egy nagyváros felé. And on our way to the city, És ahogy haladtunk a nagyvárosba, Willie said, Willie így szólt: when we arrive in Chicago, amikor megérkezünk Chicago városába, we should find a really nice restaurant to go eat. keressünk egy nagyon jó kis helyet, hogy együnk végre. Now, I'm all in favor of eating. Én nagyon szeretek enni. As you can see, I'm not lacking in food, Ahogy rám néztek, látjátok, hogy nem vagyok az az éhezős típus, but I don't want to eat all the de time. nem akarok folyton enni. So I said to him, Erre én azt válaszoltam, you know, I'm trying to change my relationship with food. tudod, szeretném az étellel való kapcsolataimat megváltoztatni. That's not what I heard. Nem ezt hallottam. That's not what I heard. Én nem ezt Ja, hallottam. sorry. What I heard her say Amit én hallottam az ő szájából, is that we need to change our relationship az with az volt, food. hogy nekünk meg kellene változtatnunk az ételhez való viszonyunkat. All I suggested was, Minden, amit én csak javasolni akartam, az annyi in volt, fact, hogy I remember the story differently. igazából én máshogy emlékszem az egész My történet, story honnan kell is kezdenem. Ugyanis your az én view. történetem, My view az én látásmódom was that we flew into one of those cities that didn't have a lot of good restaurants. az arról szól, hogy a repülő egy olyan városkában landolt, ahol nem sok jó étterem volt, And I said, when we come back here next time, és én erre mondtam azt, hogy amikor legközelebb erre járunk, we need to fly into Chicago that has much better restaurants. akkor el kell mennünk Chicagóba, ami nincs olyan nagyon messze, mert ott jó éttermek vannak. I have a favorite Indian restaurant in Nekem van egy Chicago. kedvenc indiai éttermem Chicagóban. India House. India House. I told Gabor about this restaurant today. Beszélgettünk ma ebéd közben erről az étteremről, képeket is láttam róla. And every time I flew through Chicago, És minden alkalommal, amikor Chicagón repülök keresztül, ott szállok át egy másik járatra, on my way to a neighboring city, úgy intézem a dolgokat, hogy ott kelljen átszállnom, vagy onnan kelljen tovább autóznom, I always stopped in Chicago csak azért, hogy and drove to India House bemehessek az India House nevű étterembe, to eat at this wonderful restaurant. azért, hogy ebben a csodálatos étteremben ehess. So my recollection is that I said to Elaine, Szóval az én javaslatom Elaine felé az volt, amit így először bedobtam, next time let's fly into Chicago az volt, hogy legközelebb Chicagóba repüljünk, so we can have a time at India House. azért, hogy elmehessünk az India House-ba.
And she said, we have to change our relationship Erről with azt food. mondja, hogy nekünk meg kell változtatnunk az ételhez való viszonyunkat. So I said, change our relationship with food. Mondom, micsoda? Megváltoztatni az ételhez való viszonyunkat? Really? Tényleg? Hey, Hey. I have no vices. Nekem erre nincs szükségem. I don't drink. Én nem iszom, I don't smoke. nem dohányzom, I don't do drugs. nem drogozom, I don't run around with other women. nem mászkálok mindenfelé más I nőkkel, have one wife. egy feleségem van, Please don't take away food. ne vedd el tőlem a kaját, That's all I've got. ez minden, ami maradt. So then I felt that he wasn't understanding me, És természetesen úgy éreztem, hogy egyáltalán nem ért meg engem. and he wasn't seeing my view. És nem veszi figyelembe, amit én szeretnék. Now, I will secretly tell you I wasn't seeing his view. Csak zárójelben jegyzem meg, és csak nektek, hogy én se vettem figyelembe I az was just övét, interested in my own view, csak a sajátom érdekelt, and I think he was interested in his view. és azt gondolom, hogy őt is csak a saját nézőpontja But I érdekelte. was thinking Chicago is a wonderful city. És arra gondoltam, hogy Chicago egy gyönyörű város. And the only thing we ever do in Chicago is eat. Semmi más nem teszünk ott, csak eszünk. And there are beautiful museums, Csodálatos múzeumokkal van tele, and there's a lakefront. van ott egy gyönyörű tópart, We could take a walk holding hands. kézen fogva sétálhatunk ott, But he wants to eat. de enni akar. We could eat anywhere. Bárhol ehetünk, No. So this little statement tehát ez a rövid kijelentés became an explosive argument. egy hatalmas vitába torkollott, And then I said, stop the car right now. aminek a végén azt mondtam, most rögtun állj meg, I'm getting out. kiszállok. If you don't stop, I'm going to jump out. Hogyha nem állsz meg, egyszerűen kiugrom az autóból. And I actually said, Én pedig azt mondtam, oh, cut it out. hát ugorj! You're acting like a crazy woman. Úgy viselkedsz, mint egy meghibbant nő. You're getting out of the car in the Ki middle of akarsz the ugrani highway. itt az országút közepén, nem viccelj? Losing your mind. Elvesztetted a józan eszedet? So here we were telling people how to have an effective relationship. És akkor ott voltunk, tanítottunk hallgatóságot, hogy hogyan legyen hatékony és jó házasságunk. So we decided that we needed to employ habit number 5. És akkor eldöntöttük, hogy az 5. szokást kell alkalmaznunk. And this is how it works. És ez egész egyszerűen így működik. We both stopped. Mindketten abba hagytuk egy pillanatra. We spoke about habit number 1, which is be proactive. Ugye az első szokás az volt, hogy legyünk proaktívak, And we all can take responsibility for ourselves. és mindannyian saját magunkért tudunk csak felelősséget And vállalni. very quickly, És nagyon there are gyorsan 3 things that we need to do to stop this type of interaction. 3 dolgot kell azonnal megtennünk, hogy minél előbb abba hagyjuk ezt az interakciót. We're going to pause, Meg kell állnunk, we're going to think, gondolkodnunk kell, and we're going to choose és döntést hoznunk the right response. a megfelelő válasz elérése érdekében. And either one can make that decision. Bármelyikünk megteheti ezt a döntést. Now we teach the skills, Tehát mi megtanítjuk a hogyant, so we both stopped. vagyis mindketten abba We both hagytuk. paused. Mindketten megálltunk, And then I said, végül én azt mondtam, I'm sorry elnézést kérek, that I was not listening to you. hogy nem hallgattalak meg. I heard you say Azt gondolom, hogy azt mondtad, that you think we should fly into Chicago next time so that we can check out our favorite restaurant. hogy azt szeretnéd, hogyha legközelebb direktbe Chicagóba repülnénk, ott szállna le a gép, és elmehetnénk a kedvenc étterembe. I also apologize. Én is bocsánatot kértem. Say, I'm sorry. Sajnálom. I didn't hear you correctly. Sajnálom, mert nem jól hallgattalak I téged. didn't quite get your point of view. Nem ragadtam meg a te látásmódodat igazán. And I do want to tune into your point of view. És én szeretném megérteni azt, ahogyan te látod a dolgokat. You're my wife. Te a feleségem vagy, I love you. én szeretlek téged. We've been married for many years. Sok-sok éve házasok vagyunk már, We want to continue being married for many more years. és sok további évre szeretnénk ezt kinyújtani. And És what I'm hearing you say amit én hallottam tőled, is that we need to do more than just think about food.
az, hogy többet kellene tennünk, mint csak gondolkodni az ételről. The next time we flying through Chicago, Legközelebb, amikor Chicagóba repülünk, we can go for a win-win. akkor egy win-win megoldásra próbáljunk törekedni. We can go to the museum Elmehetnénk mondjuk egy múzeumba, and enjoy it to our heart's content. és a szívünket ebben megfürözthetjük. Actually, I was thinking, El is kezdtem gondolkodni. next time we go to Chicago, Legközelebb Chicagóban, you can knock yourself out and go to all the museums. akkor az összes múzeumot végiglátogathatod, amíg ki nem dőlsz. But I didn't say that. De nem mondtam I ezt. said, we can go to a museum. Csak annyit mondtam, hogy elmehetünk valamelyik múzeumba, And then we could get hungry and go to India House. és aztán megéhezünk, és elmehetünk az India House-ba. We can go for a win-win. Elmehetünk egy win-win megoldás irányába. But seek first to understand, De először törekedj a megértésre, then to be understood. és utána akard magadat megértetni a másikkal. Yesterday we told you, Tegnap már elmondtuk nektek, and it's still true today, és ez ma is igaz. we're not a perfect couple. Mi nem vagyunk tökéletes We család. don't have a perfect marriage. Nincs tökéletes házasságunk. There's no perfect marriage. Nincs is tökéletes házasság, Because nem there's no ismerünk ilyet, perfect people. mivel hogy nincsenek tökéletes emberek. But we do have a dedicated marriage. De elkötelezett házasságunk van. We love each other. Szeretjük egymást, We want to stay together. együtt akarunk maradni, We have children. gyerekeink vannak, We want a model for them. szeretnénk egy mintát adni nekik, We want to provide stability and a strong family foundation for them. szeretnénk egy szilárd, erős alapot biztosítani a számukra, So we make these choices every day. úgyhogy ezeket a döntéseket minden nap meghozzuk. And we're committed to much more than just making these good choices. És sokkal többre vagyunk elkötelezettek, mint hogy csak jó We're döntéseket we're hozzunk. committed to going wherever we are invited. Elkötelezettek vagyunk arra, hogy elmenjünk bárhova, ahová hívnak minket. To tell couples and families like you Azért, hogy olyan pároknak, családoknak, mint ti, how to have stronger and healthier relationships. elmondjuk, hogyan lehet a családjuk, a házasságuk szilárdabb, erősebb. And these are some principles by which you can do so. És ezek azok az elvek, amelyek vezérelnek minket. So the important thing about habit number 5 A legfontosabb dolog az 5. szokás esetében is that word seek. az, hogy kutass. Seek first to understand. Először kutasd és keresd, hogy megértsd a másikat. It's active. Ez egy aktív folyamat. It's intentional. Ez egy határozott, előre megfontolt It means folyamat. I have a desire to Just- understand you. Ez azt jelenti, hogy vágyom arra, hogy I megérthesselek. want to listen to you. Meg akarlak hallgatni. I want to hear you. Szeretném, hogyha érteném, amit mondasz. I want to know what's in your heart. Szeretném tudni, hogy legbelül a szíved mélyén mi van. So how can you listen for understanding? Hogy tudsz úgy hallgatni, hogy meg is értsd? First, we want to make eye contact. Először létesíts szemkontaktust. So when we had our conversation, Tehát amikor volt ez a beszélgetésünk, we did stop the car valójában megállítottuk az autót. and we turned towards each other Egymás felé fordultunk, and we looked in each other's eyes. egymás szemébe néztünk. Now, it's very difficult to do that when you're upset, Ezt borzasztó nehéz megtenni, amikor feldúlt vagy, but it's very important that you do it de nagyon fontos, hogy valóban megtegyétek. because the eye contact is going to connect you Mert a szem kontaktust összeköt benneteket. and it pushes you to seek the view of the other person. És abban az irányban terel határozottan, hogy megértsd a másik nézőpontját. Even while you are still upset, Még akkor is, hogyha még mindig dühös vagy. you're seeking to understand. Meg akarod őt érteni. So you look for and you recognize body language. Figyeld és értelmezd a testbeszédet. So I look at his body language, Megnézem, hogy mi az ő testbeszédje, and at the time he was very upset és elmondhatom nektek, hogy akkor roppant feldúlt because volt, I was taking away his only vice, mert az egyetlen dolgot, ami fontos az életébe elvettem, which is food, ami az étel, and he was protective. és ő nagyon-nagyon He akarta was azt holding on magának, to it, nagyon ragaszkodott hozzá, and I recognized how important it was to him és akkor vettem észre, hogy ez valójában mennyire fontos neki. because now I'm looking at it through his lens. Mert az ő szemein keresztül láttam már ezt a dolgot. Isn't that what we all want? Valójában nem erre törekszünk mindannyian? We all want to be understood. Szeretnénk, ha megértenének minket. In fact, that's why we get in relationship with other people.
Valójában ezért kerülünk kapcsolatba más emberekkel. Because every single one of us desires to be in an intimate relationship with someone else. Mert valójában mindannyian vágyunk arra, hogy egy intim kapcsolatban lehessünk valaki mással. As we begin this conversation, we're going to avoid saying things that are called door slammers. Doors? Door slammers. Aha. Amikor elkezdünk egy ilyen kibékülés beszélgetést, akkor kerüljük az ajtócsapkodást. And we'll explain what door slammers are. Már is elmagyarázom, hogy mi is az az ajtócsapkodás. And you'll recognize it. És ti is rájöttök, hogy mik azok. Because we all do it. Mert mindannyian csinálunk ilyeneket. And then, as we're listening for understanding, és amikor a meghallgatásra törekszünk, we're going to use active communication. akkor aktív kommunikációt kell alkalmaznunk. So we're going to listen first. Tehát először is hallgatunk, And we're going to talk second. és másodszor beszélünk. So we can employ something in the Franklin Covey literature, they call it the talking stick. Franklin Covey nyelvezetben, what is it? The talking stick. A beszélő botnak nevezik. And it's actually adapted from Native American tradition. Ez tulajdonképpen egy eredeti amerikai tradícióból származik, But in psychology, we call it active listening. de a pszichológiában aktív hallgatás a neve. And many of you are familiar with it. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan hallottatok már And erről. it basically means Ez valójában azt jelenti, that when one person is speaking, hogy ha egy ember beszél, that person has the floor or the talking stick. akkor annak az embernek a kezében van ez a bizonyos bot, a beszélő bot. And you begin speaking, Beszélni kezdesz, and you notice I used I messages. és nem tudom, figyeltétek-e, hogy én üzeneteket I használok. didn't say, you're getting on my nerves. Nem azt mondtam, hogy az agyamra mész, You're trying to have your own way again. már megint azt akarod, amit te akarsz. What I said was, I heard you say, Amit mondtam, hogy az úgy hangzott, hogy azt gondolom, hogy azt mondtad, that when we're in Chicago, hogyha Chicagóba érkezünk, you would like to go to your favorite Indian restaurant. szeretnél a kedvenc indiai éttermedbe menni. Yes, and when you are listening, És amikor meghallgatod a másikat, while the person has this talking stick is the one that's initiating the conversation, hiszen annál a személynél van ez a beszélő bot, aki elindította a beszélgetést, then you respond. utána válaszolhatsz neki. And you respond not by defending yourself, És nem azért válaszolsz, hogy megvédd magadat, not by making excuses, nem azért, hogy mentegetőzz, but by paraphrasing. hanem azzal, hogy What the other person megismétled, just amit a said. másik mondott. Because what you want to convey Mert amit szeretnél, hogy megtörténjen, is that you heard and understood. az az, hogy meghallani és megérteni. Every human being Minden emberi lény has a number of needs, sokféle szükséglettel rendelkezik. even here in Budapest. Még itt Budapesten is. And one of the main needs of human beings És az egyik legfontosabb emberi szükségletünk is to be heard and understood. az az, hogy meghallgassanak és megértsenek. So as you're having this dialogue, Tehát miközben lefolytattuk ezt a párbeszédet, you want to convey to the person you're having the conversation with szeretnéd meghallani, mint a másik mond, that you heard and understood. szeretnél megbizonyosodni arról, hogy meghallotta és megértette azt, amit mondasz. So I'm going to say to Elaine, I said to Elaine, Tehát Elaine-nek a következőt mondtam. what I heard you say Én azt hallottam, hogy mondtad, is that the next time we are in Chicago, hogy amikor legközelebb Chicagóban vagyunk, you have understood that I'd like to go to my favorite restaurant. akkor megértetted, hogy én szeretnék a kedvenc éttermembe elmenni. So all I'm doing Tehát minden, amit teszek, is making sure az az, hogy megbizonyosodok, that we're understanding each other hogy megértettük egymást, and we check with each other. és lecsekkoljuk ezt a dolgot If I egymásnál. paraphrase what she didn't say, Ha én olyasmit ismétlek vissza, amit ő nem mondott, she could say, akkor ő erre azt mondhatja, what hogy would you say? So what I want to say to him Amit szeretnék neki mondani, is that is what I said, valóban ezt mondtam, but there's more that I want to tell you. de még mást is szeretnék mondani neked. I hear what you're saying, Hallom, amit mondasz, but I feel that every time we come to the city,
De úgy érzem, hogy minden egyes alkalom, amikor ide we jövünk, only go to your favorite restaurant. semmi más nem csinálunk, csak a te kedvenc éttermedbe megyünk. So I'm hearing you say Tehát hallom, amit mondasz, that there's more that you have to say. hogy többet szeretnél ennél mondani, That you're feeling that every time we come to Chicago, nevezetesen, hogy minden alkalommal, amikor Chicagóba érkezünk, all I want to do is to come to my favorite restaurant. az én legnagyobb vágyam az, hogy a kedvenc éttermembe menjünk. Now I'm thinking other thoughts in my mind. Most közben más gondolatok is megjelennek az elmémben. I am thinking, no, that's not the only thing I want to do. Például ilyen, hogy na nem is igaz, én nem csak ezt akarom. I'm thinking the last time we came to Chicago, Arra gondolok, hogy amikor legutoljára Chicagóban voltunk, we went to the mall and you bought shoes. akkor elmentünk a bevásárlóközpontba és cipőt vásároltál, But I'm not going to say that. de ezt nem fogom kimondani. Because the only thing that's important right now Mert az egyetlen dolog, ami most ebben a pillanatban fontos, is that I have heard and understood her. az az, hogy jelezzem felé, hogy hallottam és megértettem, amit mond. That's a conversation for another time. Ez a beszélgetés majd egy másik időre, félretett beszélgetés So lesz. to have great relationships, Azért, hogy nagyon jó kapcsolatunk legyen, we need to be disciplined. fegyelmezetnek We kell can't have lennünk. all the conversations at the same time. Nem lehet az összes beszélgetést egy beszélgetésbe belezsúfolni. It's not necessary. Nem szükségszerű. What we want to do Amit el akarunk érni, is to seek first to understand, then to be understood. az, hogy először a megértésre törekedjünk, és utána arra, hogy a másik megértsen minket. Remember, we all have views. Mindannyiunknak vannak látásmódjai. And right now, És most éppen ebben a pillanatban, as I'm listening to Elaine, miközben Elaine-t hallgatom, the most important view a legfontosabb látás is her view. az ő látásmódja. And I need to convey to her És nekem ezt vissza kell jeleznem felé. that I hear and understand her view. Vissza kell jeleznem felé, hogy meghallottam és megértettem a látásmódját. Why? Miért? We want to have a great marriage. Hát jó házasságot akarunk ezért. Any fool can destroy a marriage. Minden hülye tönkre tud tenni egy But kapcsolatot. it takes a wise, disciplined person to keep a strong De- marriage. Bölcsesség és fegyelmezettség kell ahhoz, hogy hosszan tartson a házasságunk. So remember, Szóval emlékezzetek vissza. your spouse can't read your mind. A házastársad nem tudja a gondolataidat olvasni. And you don't need to say everything that comes to your mind. És nem kell mindent kimondanod, ami végigfut az agyadon. We're back to habit number 1, which we spoke about last year. Visszautalok az első számú szokásra, amiről tavaly beszéltünk. We're back to being proactive. Vissza a proaktivitáshoz. We're back to taking a space. Hogy egy teret hozunk létre. And in that space, És ebben a térben pause, szünetet tartunk. think, Gondolkodunk. and choose. És döntéseket What are hozunk. you choosing? Mit döntünk? The right response. Hát a megfelelő válasz. What's the right response? Mi a megfelelő válasz? The one that's going to keep you married tonight and tomorrow and next month and next year. Az, amelyel még ma este is házas maradsz, meg holnap is, meg azután is házas Remember maradsz. what we said last night. Emlékezzetek vissza, amit tegnap este mondtunk. Begin with the end in mind. Kezd úgy, hogy a végét már látod az elmédben. When we get married, Amikor összeházasodtunk, we do so for stability. akkor a stabilitásra We do vágytunk. so because we love each other. Arra vágytunk, hogy a szerelmünk megmaradjon. We do so because we want to create a future together Azért házasodtunk össze, mert egy közös jövőt akartunk megalkotni, until death do us part. amíg a halál el nem választ. So we want to seek first to understand, then to be understood. Pontosan ezért először meg akarom érteni őt, és utána akarom azt, hogy ő értsen meg engem. So we said we would explain what the door slammers are, Azt mondtam az előbb, hogy elmagyarázzuk, hogy mi is az az ajtócsapkodás, and we want to avoid these door slammers. amit igazából el akarunk kerülni. Number 1, don't criticize. Az első, ne kritizálj. Don't say you're just always thinking about yourself. Nem mondj ilyeneket, hogy te mindig csak magadra gondolsz. That may be what you want to say, Lehet, hogy ezt szeretnéd mondani, but is it going to have a positive consequence on the relationship? de vajon a kapcsolatodra ennek pozitív végkimenete lesz? So resist the urge to criticize. Próbálj meg ellenállni annak az érzésnek, hogy kritizálni akarsz. Now, most of us grew up in families where we learned patterns and ways of communicating. A családunkban mintát kaptunk arra, hogy hogyan kommunikáljunk. And in many of our families, criticism was just a normal way of life.
És sokunk családjában a kritizálás az teljesen elfogadott volt. And so now we're going to have to unlearn Most el kell felejtenünk ezt, amit eddig tanultunk, those negative patterns ezeket a káros szokásokat, mintákat, and learn new ways of communicating. és újra tanulnunk másfajta kommunikációs lehetőségeket. Those ways of communicating that will build a stable foundation. Azt a fajta kommunikációs módozatokat, amiktől erős lesz a kapcsolatunk. Who wants to live in a house with a weak foundation? Ki szeretne olyan házban élni, aminek borzasztó gyenge az alapja? So we want to think about it. Muszáj, hogy erre gondoljunk We want tudatosan. to go back to our mission statement. Vissza kell, hogy térjünk a küldetés We want nyilatkozatunkra, to go back to the flight plan. a repülési tervünkre. And if on your flight plan you have a great marriage Hogyha a te repülési tervedben szerepel az, hogy nagyszerű házasságot as szeretnél, your destination, mint célállomás, then you want criticism outside of your flight akkor plan. természetesen a repülési tervedben a kritizálásnak kívül kell szerepelnie. So you can put this outside of your flight plan. Don't criticize. Még egyszer hangsúlyozom, ne kritizálj, és ezt tedd a repülési terveden kívülre. Another door slammer Még to egy ilyen avoid. ajtócsapkodás, amit kerülnünk kell, Don't talk about yourself. ne beszélj magadról. So don't say, oh, you know what, I'm always the one that's giving in. Ne mondj ilyeneket, hogy persze, mindig én engedek neked. I never get my own way. Soha nem csinálunk semmit, amit én szeretnék. I'm the one who tries to make this relationship work. Csak én vagyok az, aki dolgozik ezen a kapcsolaton. You know what, maybe that's true. Lehet, hogy igazad van, It probably isn't, valószínűleg nem, because remember we have limited views, mert emlékeztek, nagyon behatárolt látásmódunk van, but just don't talk about yourself. de akkor se beszélj magadról. You can say, Ilyeneket mondhatsz, I felt hurt when you said that. tulajdonképpen megbántottál, amikor ezt mondtad. I felt disappointed when you came home late for dinner. Nagyon csalódást okoztál, amikor elkéstél a vacsoráról. I felt angry when you embarrassed me in front of your friend. Nagyon rosszul esett és fájt nekem, amikor megaláztál a barátaid előtt. That's different. Ez valami más. Those are emotions. Ezek érzelmek. They're personal. Ezek személyek. They're conveying. Igen, ezek érzelmek, ezek személyes dolgok. They're conveying to the other person how you feel. Ezt azt mutatja, kivetíti a másik ember számára, hogy valójában mit érzel. And no one can argue with your feelings. És az érzelmekkel nem lehet vitatkozni. And the last door slammer we want to talk about, És az utolsó ajtócsapkodás, amiről beszélünk, don't give advice. ne adj tanácsot. The other person doesn't need to be parented. A másik embernek nincs szüksége arra, hogy szülője legyél. So don't say, maybe you want to try a new restaurant. Nem mondj ilyeneket, hogy kipróbálhatnál egy másik éttermet. If I want to try a new Ha restaurant, én szeretnék kipróbálni egy másik éttermet, because I'm tired of going to India House, mert a hócipőm tele van az indiai házzal, then I might say, akkor azt kell, hogy mondjam, I think I would like to try a different Indian restaurant. mondhatom azt, hogy én szeretnék kipróbálni egy másik indiai éttermet. Or next time we're in Chicago, Vagy mondhatom azt, hogy amikor legközelebb Chicagóban vagyunk, after we go to the museum, miután megnéztük a múzeumokat, and after we do a little shopping, és vásároltunk egy kicsit, maybe we could try the Hungarian restaurant. talán elmehetnénk egy magyar étterembe. I would like to try it, Én ki szeretném próbálni, but don't give advice. de ne adj tanácsot. And I want to say this to the women, Ezt most elsősorban a hölgyeknek szánom, not because I'm being biased towards or against women, nem azért, mert a nőkkel értek egyet, but most of us women have been raised to be mothers, even if we're not mothers. hogy legtöbbünk úgy nevelkedett, hogy anyák legyünk, még akkor is, ha még nem vagyunk édesanyák, And sometimes we have the tendency to want to parent our husbands or boyfriends. és gyakran van bennünk a hajlam, hogy anyáskodjunk a férjünk vagy a barátunk felett. And they don't want to be reparented. Akiknek nincs erre igazán szüksége.
They may act childish sometimes. Elfogadom, hogy gyakran gyerekesen viselkednek, But resist the urge to parent them. kérlek, álljatok ellen annak a kísértésnek, hogy anyáskodjatok felettük. So I have a little more ancient wisdom about employing effective methods of communication. Van még néhány ókori bölcsességem a hatékony kommunikációról. Do not be overcome by evil, Ne győzzön le téged a rossz, but overcome evil with good. hanem te győzd le a jóval a rosszat. If your spouse is saying something you don't like, Ha a feleséged valami olyasmit mond, ami neked nem tetszik, do not be overcome by evil. ne akard rossz dologgal felülmúlni azt. Overcome evil with good. Inkább a jóval akard a rosszat felülírni. What is that? Ez mi? Seek first to understand, Először is keresd a megértést. then to be understood. Utána azt, hogy magadat megértesd. This ancient wisdom has been around for a long time. Nagyon-nagyon régóta követik emberek ezt az ókori bölcsességet. They're eternal principles. Ezek örök érvényű elvek. They're the principles in nature. Ezek a természetben is fellelhető elvek. And they're right there in the literature of the past. Ott vannak a múlt irodalmában is. We would do well in paying attention. Nagyon jól tesszük, ha odafigyelünk rá. Do not be overcome by evil, Ne hagyd, hogy a rossz magával ragadjon téged, but overcome evil with good. hanem a jóval győzd le a rosszat. Remember, strong relationships Emlékezzetek, az erős kapcsolatok, are not about what I can get. azok nem arról szólnak, nem arra épülnek, hogy mit tudok én magamnak kihozni belőlük, It's all about what I can give. hanem arról szól, hogy én mit tehetek bele. So do not be overcome by evil. Ne engedjétek, hogy a rossz legyőzzön benneteket. Overcome evil with good. A jóval győzzétek le a rosszat. Make good choices. Hozzatok döntéseket. Be patient and kind. Legyetek kedvesek, These are türelmesek. all virtues that will enhance every relationship. Ezek olyan erények, amelyek szükségszerűen fejlesztenek minden egyes kapcsolatot. Any fool can destroy a marriage. Minden hülye tönkre tud vágni egy házasságot. It takes a wise person to build a strong one. Bölcsességre van szükség ahhoz, hogy erőssé tudjuk tenni a házasságunkat. Do not be overcome with evil, Ne engedjétek, hogy legyőzzön benneteket a rossz, but overcome evil with good. hanem ti győzzétek le a rosszat a Allow, jóval. allow that wisdom to seep into your soul. Engedjétek meg, hogy ez a bölcsesség ez úgy átitassa a lelketeket. Think about it. Gondolkodjatok róla. Process it. Dolgozzátok fel magatokban. Then incorporate it into your relationship. Építsétek bele a kapcsolataitokba. So there's a lot more that we can say, Nagyon sok minden van még, amit elmondhatnánk nektek, but we cannot say it now de nem mondhatunk most többet. because there are other things you must go and do, Mert más dolgoknak kell történniük. and we as well. És mi is tovább lépünk. But thank you for coming. De nagyon-nagyon köszönjük, hogy eljöttetek. We hope you'll come again tomorrow. Nagyon bízunk abban, hogy holnap is itt lesztek. Thank you for listening. Köszönjük, hogy meghallgattatok bennünket. Jó éjszakát! Jó éjszakát!